ember, mint az Isten. Ó, fáraó, mégis boldog vagy ilyen képzeletben. Te kezded Isten. Nem én. Mondhatatlan őt. De mindegy, hisz nem boldogságot estem. Dicsőséget csak, és ez megnyílt előttem. Csak a tömeg ne sejtse kínomat. Ha sajnálhatna, nem imádna többé. Uram, segíts! Hiába kéred azt, ki kínjainknak nem volt részese. Nem ért, nem ért. Adjátok ott! Elinnét! Mi ismeretlen érzés száll szívemben? De kiért? És még bűvvel válja valamelyel, mint láncon a nagy fáraót, lerányt a porban fetregő magához. Nem még hozzáállaptad már mielőtt. Kisiklik ujjainkból, és azért nem téphetem szét. Mit tegyek hát? Az élet fáj csak, már nem fáj soká. Nem úgy, miért éltél volna eddig, ha most halnál meg, amit föllelél? Miért él a por? A gúlász követ hord az erősnek, s állítván utódott jármába meghal. Mi jó egy miatt? Mit is beszél? Nagy fáraó, mivel? Na mondhatom, hogy nagyszerű dolog. Egy rabszolgával a földön kevert van. Neked csinálj szám! Nékem egy világ. Ó, jaj, ki fog majd engemet szeretni? Én többé nem. Felejts el, nő, örökre. Majd foglak én. Elinnen a halottak. Felhőjed. Egy fogad helyen. Ó, fáraó, tudom, a parancsod a por végzete. Nem is szabadom. Csak kevés időt engedj magamnak, aztán parancsolj. Szökött rabszolga, ki veled lacol. Mondd már, erősebb lettem láncaidnál. A holtnak béke. Az én vagyok. Hol vagy? Ó, mi édes kebledet még lenni. Mi vagy, szeretem? Nem hallod a népjaját? Először vettem észre. Nem szép zene, igaz, de ne ügyelj rá! Csókolj meg és feled a világ. Te meg mégis ne lesz a jajgatást! Azt nem bírom. Ez már a nép joga. Ennyit örökké a szigával. Ó, fáraó, Zúzer, de megbocsássa a népnél, nem hagy megnyugodni. Jó estet, barát! Mert megölétel a jajt hallom. Ne halljon! Én legyen szabad a szolgalé! Mégis ér a dicsőség, mint egy magában épül az ember. Millió fesztől és millió kölyál, akikben szintén az az ember lehet. Milliószor érzem a két. Egyszer a két. A fáraóra jó. Hisz a tömeg újra keres holnap magának. Vagy azt hiszed, hogy ülhetnél akár, a gazdának szükségét nem érzi. A keverében öntudatlan. Miért jajgott hát, mint a fájna néki a szolgaság? Mert minden ember uralomra vágy. Ez érzet az, és nem a testvériség, mi a szabadság zászlájához űzi a naptömeget. Ám bár öntudatlan nem ébred benne, és csak sejtelenként zaklatja minden olyasért indult, s mi tagadással már meglevülnek. Abban remélvén testesülve látni, a boldogságról képzett álmai. Ne kísértsék csábító államokkal! El a szolgákkal! Légyen, mint szabad! Hirdess ki nekik! Ám de jól siess, hogy még megválunk, késő is legyen már! Előre csak önhinten utazom. Hidd, hogy nem én, ha a sorsára jó.
En mű megálljon bévégzetlenül. Intőrom annak, aki nagyra tör. Erőnk s gyöngénknek nagy kérdőjele. Örült volna nagyság, hogy meghajolt előtted. Csak ne hidd, hogy kényszerítve. Vigasztalodjál! Ó, én kedvesem, úgyis mit ér az a rideg dicsőség, hideg kígyóként, mely közébe csúsz? Ó nő, mi szűk, mi gyarló lábköröd, és a büszke férfit épp ez vonza hozzád. Csak gyöngeség, mint az erő szeretet. Á, fáraó, tám már untatlak is a hasztalan-e balga fecsegéssel, hiába halomosabb nem vagyok. De is kívánt, hogy légyél kedvesem. Akármit mondasz, mindegy. Ó, hát ki kérdi, hogy mit énekel a kismadár? Azért édes sejtéssel halljuk hangjait. És mégis egy vág vett fel mámoromból. Talán bolond vágy, de teljesítsd. Hagyj vetnem egy merész pillantatot egy pár ezredék utána. Mi lesz híremből? Amíg csókolódtunk, nem érzedi a langyos szeretet, mely arcodat legyint is elrül. Vékonyka porréteg marakol elszállt. E por egy évben csak néhány vonalnyi. Egy század évben már néhány könyök. Pár ezred év búláidat elássa. Homoktorlaszba temeti nevet. Kékeltjeidben a sakárüdőt, a pusztán fordus szolganéktanyát. S mindezt nem a mennyázó fergeteg, nem is böngölő földindás cselekszik. Csak egy gyönge szellő, mely körülelel. Rettentő kép! Ne félj, csak szellemedben, de testem megmaradott múmia. Kíváncsisága iskolás fiúknak, torz arculattal, melyről elmosodott az írás. Szolga volt-e, vagy parancsolt? Fölögbecsegni! Milliókép miatt! Millióknak kell érvényt szereznem. Szabad államban. Máshogy nem lehet. Enyészen az egyén, ha él a köz, mely egyesekből nagy egész csinál. S elvadsz engem is, szerelmedet! El, téged, trónt, mindent elvadok. Vezess, vezess új célra, Lucifer. Sejtem, hogy majd téged is tisztult alakban fel foglak majd találni, és akkor már nem fogsz ölelni parancsból, de mint egyenlő, kénynek érzetében. Nem folyj bántatva, még jókor beérem. Talán előbb a célt, hogy sem reméled. És sírni fogsz majd látva, hogy mi bőre. Még egy kacaglak. Menjünk hát előre. Szerelem, szerelem, átkozó gyűjtre nem, mit nem termel,